Sziasztok! Ez most egy ilyen rendhagyó adás lesz, képzétek el, én tegnap leültem megnézni fókuszcsoport új videóját, és akkor szembesültem ezzel az egész Berki sztorival. Azóta már a Puzsér is csinált róla, meg azóta már több helyen olvastam, de én nem tudtam, hogy mi történt, és az a durva, hogy nagyon sok esetben én egyetértettem az Ádámmal, sőt, majdnem az egész videójával. Na, főcím, és akkor elmondom, hogy mire akarok kiukadni. Soha nem lesz biztos benne, hogy mindig lesz két választás, és hogyha lesz, akkor majd jól döntünk. Mi van, ha most először érzed, jó az irány? Pont oda tartottunk, ahova megjöttünk. Mondd el, mennyit érez, mondd el, hány hegyet kell még, megbászkod, hány lelket kell eladnod, mielőtt célba érnél. Híres ember. Első ezen a néven. Hallgattam Ádám videóját, és tényleg bólogattam, és én azt gondoltam, amit ő mond, hogy igen, igen, ez gyökérség, ez parasság, viszont Ádám ki is mondta. Egy önző, törtető fasz. És ismerve Berkit, tudjuk, hogy ő tőle nem áll távol az, hogy bepereli azt, aki róla rosszat mond. Berki Krisztián a jogot furkosbotként használja. És azért citál a bíróságra, hogy ezzel üzenjen mindenkinek, aki lemer írni a nevét, aki véleményt mer közölni vele kapcsolatban, hogy az bíróságra kerül. És hát érdekességképp összegyűjtöttem, hogy Ádám miket mondott Berkiről, úgyhogy ezt most beszeretném játszani. A lényeg az, hogy egy-két szót kiragadtam a kontextusból is, mert túl körülményes lett volna úgy teljes egészében bejátszani, bár még ezt elmagyarázom, ez körülbelül olyan hosszú lett volna, tök mindegy, szóval a lényeg az, hogy benne van minden, de olyan szinte minden, hogy még a pozitívak is. Tehát amikor a Berki bepereli az Ádámot, akkor azért legyen ott, hogy azért pozitív dolgokat is mondott róla. Bár egy csomót ironikusan, de mondjuk az iróniát azt ne értsük. Bármi, amit mondok, az feltételezés, csak hogy tudjak mire hivatkozni, hogyha a bírósági ügyem lenne ebből a videóból. Tehát aki a Berkivel közösködik, az, hogy mondjam, nehéz ezt kimagyarázni. Tényleg egy olyan büdös paraszt, mint aminek látszik. Baszik, te tényleg akkor a büdös paraszt vagy, mint aminek tűnsz. Kibaszott patkány, bazd. Agyhalott fasz, ehhez mekkora egomán fasznak kell lenni? Csupa szívember, egy büdös bunkó, egy velejéig romlott faszszopó, egy büdös paraszt. Agyhalott Berki, az ártatlan, jó ember, visszataszító, bunkó faszfej, a bohóc, mint ember. Büdös féreg ez az ember, alávaló féreg ember, nem maga a betegség itt, hanem a Berki Krisztián egy tünet. Idióta, büdös bunkó, aki tényleg azt hiszi, hogy bármit megtehet, egy önző, törtető fasz. Így összevágva elég durván hangzik, viszont legyünk őszinték, azért nagyon sokan ezt gondoljuk. És valamilyen szinten én ezért csodálom a fiatalokat, mert kimerik azt mondani, amit sokan mi már nem merünk. Tehát ilyen vén öreg szok, mint én, már nem biztos, hogy ilyen vehemesen kimerik ezeket a dolgokat mondani, meg már gondolnak arra, hogy hát ennek lehet, hogy lesz valami negatív következménye. Ádám nem, azt mondja, ki mondja, ezt gondolom, ez van, kimondom. Nagyon jó, nagyon szeretem, úgyhogy nem véletlenül van ott, ahol van, mert ő bemeri vállalni a véleményét, és legyünk őszinték, nagyon sokan gondoljuk ezt Berkiről, de nagyon kevesen mondjuk így ki nyíltan. Büdös féreg ez az ember. Úgyhogy innen is üzenni szeretnék Ádámnak. Ádám, tökös volt, amit csináltál, és az a durva, hogy igazad van, és én egyetértek a mondandóddal, úgyhogy arra gondoltam, hogy amennyiben a Berki esetleg téged beperel, amire sajnos van esély, abban az esetben én segítek gyűjtést szervezni a perköltségeidre, és én magam is bele szeretnék szállni pár ezer forinttal. Mert szerintem te kimondtad azt, amit nagyon sokan kiszerettünk volna mondani, csak nem mertünk, vagy nem akartunk, vagy nem tudtunk, vagy nem hallgatnának ránk annyian, mint mondjuk rád. Úgyhogy számíthatsz rám, ezt megígérhetem. Igaz, hogy én nem tudom, mi a büntetőfékezés, nagyon jó lenne, hogyha valaki. Biztos tudod, most azért ezt elkrizzel. Jaj, takarod! Büntetőfékezés, hű, de jaj, de jó! A fedélzettünk kamerában!